Csácsó, mi csinálod ezt a csokoládét? Sziasztok gyerekek! A Keeper folytatja a kalandokat! Várjál! Nem ezt kellene csinálni, ugye? Na, ahol tartunk, ott tartunk, hogy ugye megvan ragva majdnem ez. Még van 8 darab fánk, amit ki kell termelni. Nézzetek, letermeltük ezt a böszme nagy erdőt. Abból amennyit tudunk, föl fogunk pakolni, ha lehet, akkor mindet. Ha égig ér, ha nem égig ér, akkor is. Krisztállal le kellene gyomírtózni ezt a cuccot, meg kellene nézni, hogy hogyan áll a trágyázás. Megtrágyázott 50%, le kell pétisóznunk, meg kell gyomírtóznunk, és akkor igazából ez már megnőhet 100%-ig. Addig mi az erdőt letermeljük, szerintem bőven végzünk. Ma mindenképp cél, hogy megvegyük a krumpli szerő gépet, ugye a retro Forsyth krumpli szerő gépet. Jó, megcsináljuk a trágyázást gyorsan. Ugye ez az ő részben nem használtuk a krisztált, hál' Isten most már működőképes. Ugye beszart a váltó, nem olyan voltak bajok. Ezt valahogy gyorsan megcsináljuk. Nem tart sem eddig, gyerekek. Megcsináljuk a izé részét is, a vegyvédelmi dolgot is, nem vegyvédelmi, ugye, vagy vegyvédelmi dolg. Mi ez, bazd, egy stalker? Nem vegyvédelmi dolog, másfajta. Le kell vegyszerezni, és le kellene... Igen, és akkor utána hadd nőjön, gyerek, hadd nőjön! Gyerekek, komolyan mondom, annyira be vagyok pörögve, hogy azért félre beszélek, hallod? Annyira be vagyok pörögve, annyira várom már a dolgokat, hogy végre vegyünk egy új földet, és ma nyugodtan leszünk, gyerekek, ma nyugodtan leszünk. Nem kell kártyára gondolkodnunk, hogy elbukjuk a gépünket, vagy bármi. Gyakorlatilag, amit megtermelünk, az most a miénk lesz. Nem veszik el. Egyébként képzeljétek, van ám olyan is, van olyan kártya is, Ben, hogy ha állatokat tartunk majd, hogy betegség pusztít az állatok között, elvesztett 20%-át. Vagy éppen nagyon jól érzik magukat az állatok, szaporodnak, nyersz 20%-ot. Van, aki nagyon érdekes kártyák. De egyébként most az izéről jutott eszembe a permetezésről, hogy van olyan, hogy nem permetezheted a földeket, meg a beérésig, mert permetszer hiány van, vagy valamilyen kifogással élünk. Szupi, szupi, szupi. És ugye jönnek a küldetés kártyák, azokat is rakom be folyamatosan, amik olyanok lesznek, hogy például el kell érned 2 perc alatt a kocsmához. Úgyhogy nem teleportálhatsz. Bármit, bármilyen eszközt, a helikoptertől bármit, bármilyen eszközt használhatsz, de nem tabolhatsz, nem teleportálhatsz. És bum! És érted, kihúzod azt a kártyát, akárhol vagy, lehet, hogy a kocsma előtt vagy, akkor tök könnyű lesz. Az a lényeg, hogyha odaérsz, akkor mit tudom, kapsz pénzt. Érted, ez ilyen, mit tudom, illegális gyorsulási verseny, bármi, vagy nem illegális gyorsulási verseny, mondjuk ott van valaki, és akkor felajánlja, hogy ad pénzt, hogyha odaérsz időbe. Kicsit ilyen GTA-s beütésű küldetés. Nem kell megérni, azért valahogy beillesztjük majd a sztoriba, hogy értelme legyen. Jó van, gyerekek, meg is vagyunk. Gyomértódást le kell nyomnunk. Ezt lerakjuk valahova szépen, valami nagyon szép helyre. De ne kapkodj el, Keeper, komolyan mondom, nem iszok több kávét, mert állandóan kapkodok. Menjünk egy kis belső nézetbe. Milyen kopottak ezek a vomit, a Jézus Úristen, ami rajta van ezen a gépen. Gyorsan megcsináljuk a permetezést. Azt hittem fordítva vagyunk, de nem. Oké. Na menj előre, bazd, nyomom az előre gombot, mit csinálsz?
Hát ez igen, ez elég gyorsan meg az gyerekek. Jó, és ez kapásból így... nem is figyeltem, hogy ez kapásból a gyomot abban a pillanatban elszállítja, szóval látod, hogy meddig van legyomírtozva. Ez nagyon... ezt nem is vettem észre eddig. Ha mit nem beszél... Mik ki nem derülnek egy a farming szimulátor közekkedve? Igaz, már 5 éve játszom, de kifel így most jön rá dolgokra. Hogy de jó, hogy végeztünk gyorsan, mert a keeper így tud gyorsan menni, pénzt termelni, fát vágni. Oké, ez meg nőhet, akkor figyeljetek, akkor azt kellene csinálni, hogy ugyanúgy. Enyhén menjen az idő. Jó, enyhén menjen az idő. Az éjszakát azt majd át fogjuk lépni. Figyeljetek, ez a traktor, ez maradhat is itt, nem? Oké, mehetünk, hogy... Jóhaj, gyerekek, annyi dolgom van, bazeg. Nem győzöm! És itt akkor sorba fákat szedjük ki. Azt hiszem, hogy lesz még egy nagy ám. Arra majd vigyázzon kellene. Melyiket döntsük? Döntsük a következőt. Lehet, hogy valahogy úgy kellene dönteni, hogy fel is tudjon menni. Nem kelljen fölmenni erre a rombra, úgyhogy... Lehet, hogy azt csinálom, arra fogom dönteni. Az a baj, ide rádöttem a dombra. Ha rádöttem a dombra, föl tudnám venni könnyen. Rádöntem a dombra, gyerekek. Igaz, meg kell fordulnom vele majd. Figyeld, mekkora ötlet lesz. Oda arra a kis dombra. Ó, oda nézzé! Kitaláltam, nem? Néha nem nagyon akar. Működni el a... Egyébként ilyenkor, hogy belevágsz keresztbe, akkor leugrik róla ott, úgyhogy az jó. Na oké. Másik oldalról kell alájárnom hozzá. Yeah. Kicsit máshogy is dönthettem volna, de az jó, elmegy. Nem a legjobb, megmondom őszintén. Bada. Hát tiszta virtuóz vagyok, komolyan mondom már. Ennyire... Ezért nehéz. Nehéz az alja. Nem tűnt azért ennyire nehéznek az alja. Gyerekek, itt mi a bánat? Azért baromira hosszan kinyúlik. Miért ilyen nehéz az alja? Valami nem stimmel, gyerekek. Valami nem stimmel. Bajok vannak. Ez nagyon szar. Baze. Épp, hogy majdnem a tövét fogom erre. Ide rá kell raknom azt, láttam, hogy mindjárt megoldjuk. De épp, hogy majdnem a tövét fogtam. Le fog esni, leesik. Ajjajjaj! És pont itt fekszik fel ezen a részen. Gyerekek, kicsi nyugalom kellene, nem tudom. Szóval ezt, örülni fogunk szerintem mindenki, hogyha végülünk ezzel a favágással, mert azért majd kezdem elveszíteni a türelmemet. Jó, annyira nem ám, különben nem olyan vészes, de azért jó lenne már végezni, nem? Mert azért itt azért van munka. Itt azért lehet szenvedni, gyerekem. Nézzük meg oldalról is, jó, följebb. És akkor az is sem mindegy, hogy hol rakjuk. Ezt megpróbáljuk a túloldalra berakni az oldal mellé teljesen. Hát ennél jobban nem tudom. Ó, gyerekek, nagyon jó. Fönne dügyjön a porköcsi, komolyan mondom. Rendesen meg van pakolva az oldala. És parizásunk. Úgy, össze is állt egy kicsit. Oké.
Jó, és akkor jöhet innen is egy majd. Ezt is úgy kellene, hogy rádöntöm a dombra. Mondjuk nem volt egy nagy ötlet, hogy megpróbáljuk még egyszer. Próbáljuk még egyszer rádönteni arra a dombra. Arra a picire. Nem nagy fa? Hi! Az a gyerekek, ez nagy fa volt. Jaj! Ez nagy fa volt. Jaj, ez marha nagy ez a fa. Jaj. Jó, meg te kell vágnom. Meg le kéne ágaznom is. Bazaj, ez egy nagy fa volt. Kár, hogy nagy, mert amúgy meg... Tök jó rá sikerült ejteni nagyjából. Mert ez így nem jó. Baszik, föl fog erre férni ez az összes fa? Nagyon remélem. Nagyon remélem, hogy fölfér. Annyira, nem tudom, bocsánat, hogy kapkodok, de annyira rá vagyok függve most, hogy csináljuk és elérjünk valami tök jó dolgot. Ez a milyen hosszú ez, te édes Isten. Kapjad le. El akarom válni a végét. Ilyen. Levágjuk. Úgy kéne válni kb. Hogy... Egy. Ezt nem tudom, elbírja egy ekkorát. Hogy átugrott a hülye? Nem tudom. Valahogy... valahogy jó lenne ráásni a villára. De nem fog ráásni, érzem. De jó lenne. Hát lehet, hogy föl tudom így emelni. Lehet? Lehet, hogy szerencsénk van, gyerekek. Nem hiszem el, hogy szerencsénk van. Nem bízok benne, inkább azt mondom, mert általában nem szokott az lenni. Jó, amit megpróbálunk. Ide van szorgunk, és megpróbálunk emelni egy nagyot. Maximum berakjuk akkor ezt a felét. Ezt a felét jól lenne berakni. Akadj be! Úgy. Jó, és a másik felét felemeljük. Hát ilyen precíziós agysebészeti mozdulatokkal kell már tényleg megoldani ezt a szitut. Jó lesz, nincs semmi baj. Öcsém. Öcsém, bazze, le a kalappa, komolyan mondok. Azon gondolkozok, ezt lehet, hogy fordítva fölrakom most, az nem baj, hogyha egyszer itt fordítva, mert így, lehet, hogy így alá tudnék állni. Mennyire van? Jó, mert eléggé sok időnk van, úgyhogy ezt meg kéne próbálunk letermelni, de lassan meg le fog menni a itt viszont. Hát, hogy nem jó helyen fogom, sőt. Arrébb kéne állni, csak pont ilyen dombos, dimbes dombos. Hát fát szedni erre a legjobb, főleg traktorral itt élni, ekecselni. Legutolsó alkalommal tudjátok, mivel hoztunk fát nekünk? Újabban már nem nagyon szoktam fát szedni, mert olyan helyen dolgozok, hogy kapok. És nem kell kimennem az erdőre, de legutolsó alkalommal... A kapok, ne esélye be az a... Egy csepellel. Csepellel hoztuk fát, ráadásul télen. És úgy, hogy még csörlőznöm is, csak csörlőznünk is kellett, nem nekem kellett, hanem aki volt a csepel. Ugye bazza rakjuk le. Megvarulok ezzel az egy fával most. Igen, és még ráadásul csörlőznöm is kellett, télen volt tökig esüllyedt. De olyan helyről kijött. Hát a csörlővel igazából mondjuk nem nehéz kijönni, mert ugye ráakasztasz, aztán kiúzza magát. Szóval ott már nem a kerék, meg nem a terepjáró képesség számít, hanem a csörlő. Borzalmasan nehéz eltalálni egyébként ezeknek a fáknak, hogy hol van a tömegközéppontja. És te, ez, nézzétek, ez meg már arra húz meg én.
És lassan este lesz. Pedig azt fogom csinálni. Ja, az éjszakát átpörgetjük, és lehet, hogy meg is fog, be is fog érni a krumpli lassan. Ez jó lenne, átmenne rajt, és akkor így fordítva felraknám ezt az egyet. Mint olyan nagy problémát nem okozna neki. Meg igazából ez már a traktor fölött lenne, úgyhogy nyugodtan ki tudnám nyújtani előre is. Valahogy így. Így. Talán még jobban is elfér, mert ugye az összes a sport fordítva van. Figyelj, de. Jó. Gyerekek, jó. Komolyan mondom, még meglepődök még én is rajta, de jó. Működik. Működik minden, nézzük. Ez ugye traktor fölött lesz, már nem fog zavarni minket valószínűleg. Az mennyi fát rakok el a kocsira? Nagyon durva. Na gyerekek, itt kellene most akkor még egy kicsit okosnak lenni. Látok, hány fa van? 1, 2, 3. Megnézem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Valamire rájöttem. Figyelj, tudjátok mit kellene csinálni? Elvinni a fát. Azt is lehetne csinálni. Félre rakni a maradékot, legalgazni ide az útra. És itt hagyni, és ne tudnánk adni akkor még a izét a később, nem? Az se lenne egy rossz megoldás, ha nem fér föl. És hogy ezt lehet, hogy azt fogom csinálni, hogy kidöntöm az összeset, leágazom, egybe rakom. Tehát, hogyha már egybe rakom, akkor lehetne izelni is. Föl is rakhatnám, hogyha még fér. De hogyha nem, amit nem fér fel, azt azt kell csinálni, hogy szépen itt hagyjuk. Akkor majd eljövünk érte, ami ne, szerintem baromira nem hülyeség. Gyerekek, komolyan letermeltem egy egész erdőt. Azért van, van elhivatottság, figyeld. Nem érzébb azon. Ezt meg innen kéne megfognom, és akkor így szépen fel tudnám rakni. Ez rengeteg van, ezen szerintem most több lesz, mint az előzőn. Az előzőn ugye volt 15, mondjuk hát azért össze is kellene szednem időt. Mennyit gyerekek? 30 ezeret, ugye? 30 ezernek kellene. Jó, ezt most tök jól tudom fogni így. Szerintem a tömegközéppont is kb. Jó, és nem jó, bazza, nézd oda. Még egy picit odébb. Picit még jobbra. Szerintem nem gond egyébként, hogy ki van nyújtva arra. Bőven traktor fölött leszünk, úgyhogy nem fog minket zavarni. Bazza, nagyon durva. Hallod, ezt úgy megrakjuk. Nem is, nem gondoltam volna, hogy ennyire képesek vagyunk itt megrakni egy ilyet. Ezt nagyon félek, hogy fel fog borulni egyébként. Meg fog ez felborulni? Baromi magas. Nem? Nem fog ez felborulni? Ide még erre, az oldalára ide mellé egyet lehet, hogy be kéne vigyeszteni, azt lehet, hogy elfelejtjük a többit. A többit azt lehet, hogy kivágom. Hány darab van? Van 4 fa. 4 darab fa. És igazából akkor azt kell lehetne csinálni, hogy eladjuk a területet majd, és visszajövünk a fáért. Jó, azt már nem kéne, félek, hogy felborítjuk. Ránézek a földre, hogy hogy van. Elvileg tökéletes, növekszik szépen, minden jó. Akkor ezt a egyet, ezt még mindenképp felrakjuk, és lehet, hogy többet nem, mert azon szerintem viszonyatosan nagy mennyiségű van. Három fát, amennyi megmaradt, azt szépen levágjuk, és ide rakjuk az útra. És akkor később el tudok érte jönni. Nem is muszáj érte, hogyha lesz pénzünk, de akkor lesz egy ilyen mondjuk vésztartalékunk fába. Nem? Érted, hogy tudunk, mit tudom én ide jönni, és akkor el tudjuk adni, hogyha kell egy 5000, mert szerintem többet már nem fog érni. Egyébként ez meg még kisebb az a fa. Azért szivott meg mindig a tömeg középpontján, mert ez például jóval kisebb, mint az előző. De mondjuk, ha lenne csipesz, akkor azért könnyebb lenne. De ha már megvettük, nagyon nem akartam pénzt költeni, bérelni nem bérelő. Nem akartam próbálkozni se, mert ugye ki is kellene próbálni, és megint rossz helyen fogom, figyelj de. Pedig aztán milyen jó lett volna, hogyha jó lett volna, arra tuskorra rárakjuk.
ara kö. Bra. Ja, bra bra ara tuşkora. Ana tuşa onu. Oké, gyerekek. Mindjárt meg leszünk. Ezt az egy fát. Hopp, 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 ne gurulj el! Jó, ezt az egy fát rakjuk fel, többet nem. Sok, nagyon sok. Nem is biztos, hogy el fogja bírni a lemtézé. Félő, hogy felborul, baromi sok van raj. Tényleg, ez iszonyat sok. Szerintem ez minimum, hát 18 ezeret biztos fogunk kapni, hát akkor meg már meg is van a 30 ezer. Annyit kell csinálnunk, hogy ki kell vágnom még a ezt ide az oldalam mellé tartom, ugye, ha lehet. Jó, gyerekek, ennyi volt. Oké? Okay. Szóval vagyok, oké. Okay. Jó, ennyi volt. Ez 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 darab fa. Ezeket kivágom, és a föld ezt meg el lesz szarva. Leágazom, kivágom, jó, olyan már 4 darab fa, 4 darab fánk még lesz. Ma éjszakában nyúlóan dolgozunk. Elvileg, ha levágom, gondolom, akkor az enyém marad. Mármint a fa. Ez gyakorlatilag nem fog eltűnni az eladással, én úgy érzem. Bármikor eljöhetünk érte, négy darab fa ide van dönve. Szerintem még realisztikus is tud lenni. Egyébként ez milyen kis pálcifa. Valamikek olyan kis üzék picik. Ekkor azért az is kemény, hogy fogja, ugye, kivágja a fákat. Ez megmaradt állva szegény. Meg hülyén vágtad. Meg hülye voltam, rosszul vágtam. Nincs összeakadva, hanem ilyen jó a fizika, hogy alva marad, nem? És régen vágtam ki, az volt a baj. Megpróbálom edönteni a másikra. Rádi ne akkor erőre. Ó, és sikerült is. Azért lejavítottam a saját hülyeségemben. Edöntöttem az egyik fával a másikat. Ugye később már nem fogunk tudni hozzányúlni, azért le is kell ágazni, mert ha nem a terület, akkor ugye nem enged rajta dolgozni láncfűrésszel, szóval emiatt. Ez még a miénk egyáltalán? Szerintem pont a miénk lesz ez még. Jó, négy darab fa itt maradt, srácok, jó? Ugye alszunk egyet a gépbe, és ez megint is végül, vágtam, de jól kiborul. Hanszunk egy nagyot a gépbe. Aztán elvisz, úgy de szépek felhők, te édes Isten. Komolyan mondom, hogy olyan, hogy oda nézzé, így sokba jönne. Menj a francba. Ahogy néz ez ki. Na. Hanszunk egyet a gépbe, az jön most. Mondjuk reggel 8-ig. Szóval megyünk hazafele, ránézünk közben a krumpliföldre. Remélem, hogy ebben a részben meg fogjuk tudni venni azt, amit akarunk, ugye? De esélyes, hogy kell venni majd egy kaszát is, hogy lesz, hogy tudjuk szedni a felső részeket. Vagyis egy ilyen, igen, egy ilyen dolgot. 8 óráig aludtunk. Jó, aztán megyünk. Bízom benne, hogy nem lesz semmi gond az közben. Hoha. Hát azért na, a balkagyat nem kell erőtetni a gyerekek nagyon, mi? Úgyhogy ez nagyon nehéz. És végighúzom a tuskon, jó, másik irányba borulna. Gyerekek, te Jézus Isten. Ja, a balkagyat lehet, hogy annyira nem kell erőtetni. Nem mehető. Itt figyelj, itt a fa előttünk, te Jézus! A balkanyarra vigyáznunk a gyerekek. Hogy le kell vágnom majd ezt a fának a végét. Ezt maximum kézzel fölobom, sőt azt kellene csinálni a gyerekeket, nem lesz ez így jó. Ha nem tudok izelni. Nincs hozzáférés ez a földhöz, dik.
Ezt nem fogok tudni visszatolatni, vissza kell mennem. Ott tudom csak levárni. Sanyi! Ne kezdj el izéri, ásni, le kell várni. Jaj. Bazen azt hittem felborulunk. Na most meg belejöttem ide a... vetésbe, itt nem nagyon akarja húzni. Jújúj, nagyon kell vigyázni. Bazen, utakon kell mennünk, gyerekek. Nem fogunk tudni elmenni normálisan a vetéseken. Na várjál, visszajövök ide, ezt le tudom vágni. Ezt a földobom kézzel, ezt oda sparizom, vagy valami lesz, mert ez nem biznisz, hanem. Itt le kellene vágni valahol. Ugye megoldotta a képernyőt. Oké, na mindjárt jobb. De nem mindegy, hogy csak egy irányba tudunk egy kanyarodni, vagy kettő. A gyerekek, ne tököljünk, nem? Nyomjuk neki. Kimenjünk itt egyenesen? Megpróbálunk, nem olyan messze van. És akkor ugye balra szépen végig tudunk menni. Aszfaltos úton. Na, vigyázzunk, mert egy kicsit túllógnak a dolgok, elő-hátul most. Basz, Jézus Isten, hallod. Ez túlzásnak érzem. Tippeljetek, mennyit fogunk kapni érte? Mi a véleményetek? Ugye, az elején, ez nagyon durva az a túllógás. Kíváncsi vagyok, mit tippeltek. Én egy ilyen 18 000-re minimum tippelek. 18 000 biztos, hogy ebből be fog jönni. És akkor meg kell nézzünk majd a közelben, hogy vannak a földek. El kell adni ezt a földet is. Van még 4 fánk, úgyhogy az... Jaj, bazze. Ez valami, egy kicsit úgy... Valami történt. Állítok, bazze, valami történt. Annyika nyugi. Valami megnyomott minket. Szerintem az ott az a vastag. Sanyi, ne ássál! Ma segítek Sanyinak ásni, vagy mindjárt jövök, várjátok. Gyere Sanyika, hát mit csinálsz? Kapva éppen viszél a fát, mit gondolsz? Pénzt kell csinálnom, ne szórakozz, nem lesz izére pediglé fára, kajana, vagy izé lóvé. Ha van itt a fádát. Ja, szerintem ott az a vastag éri el egyébként, csak itt már nem tudunk belőle vágni, és úgy gondolkodszunk, hogy hiába is akármi. Már muszáj így eljutnunk. Ott az, itt ez. Jó, hát ez nagyon közel van. Benyomja a hátsó ablakot, gyerekek. Alul egy kamionfa. Esküszöm, ilyen tényleg egy kamionfa, de itt megint ide. Az elejére nagyon kell figyelni. Nem tudok belőle vágni, úgyhogy arra nagyon kell figyelni. Hopp, itt elkerül van, akkor eresszük neki. A rámotort erre is 100%? Ő, bazen, idejét a recsegősre váltott a hangja. Kicsit ilyen ide New Hollandos az MTZ. Ezzel a színnel. Aj, de jó, végre jó hosszú egyenes. Kicsit belső névetizünk. Ó, van gyerekek, frankó minden. Levisszük. Eladjuk, veszünk gépet, lehet, hogy a krumplival szépen meg van nőve, mire hazaérünk, ha nem, akkor pörgetünk egy kis időt, kipróbáljuk a gépet mindenképpen, eladjuk a földet. Hát még jó, hogy erre nem raktam többet azért, mert lehet, hogy az a 3 fa már nem osztott, nem szolgott volna, de lehet, hogy pont annyi kellett volna ahhoz, hogy levágott volna minket az árokba. Amikor így ránk jön, szerintem akkor van baj. Jó, hogy itt nincs forgalom, még azt hiányod. Ha a rendőr az meg, ezt meglátná szerinted, ezt megmondaná, hogy ezt nem csinálom többet. Sapkáját föltöválkoknak. Ezt meséltem, gyerekek, amikor elmentünk kamerára izérni? Kombányról villogót lopni? Baszik, csak lehet, hogy izé, az a baj, hogy... Hát elévült, nem? Ilyen... Volt 20 éve, ma valószínűleg le kell kapcsolnom, látod, bemegy a izé alá, mellé, kabin mellé. Akkor van baj. Ja, a szomszéd valóban mentünk el
kék villogót, vagy sárga villogót lopni kombányról, mert ilyen nagy diszkót akartunk csinálni otthon, ilyen házi diszkót, és igazából a mi időnkben nagyon nem lehetett ilyen diszkófényeket venni, és a kombányokon volt sárga villogó, és volt egy ilyen nagyon rom kombány a szomszéd faluba, de hát ilyen le volt lakva, meg nagyon szar állapotban volt, szóval nem is biztos, hogy használták, azon láttuk, hogy van egy sárga villogó. Na, átmentünk biciklivel ketten. Már megint baj van, gyerekek. Átmentünk biciklivel ketten szomszéd faluba, éjje. De úgy, hogy a haver az még egy másik faluval odébb lakott, tehát átjött hozzám biciklivel, utána ketten átmentünk a másik faluba biciklivel. Na hát ez egy ilyen, nekem csak egy ilyen 8 km-es túra volt, őrekivel egy ilyen 10-sok. Kapulnak a kerekek rendesen. Egyébként egyre jobban taszigálja a... Egyre problémásabb itt a dolog. Ha megint kiment oldalra, most meg be fog jönni, ezt oldalba veri a traktor, figyelj. A bajám. Nem jó. A... Ja, ezt én másztam fel a kombány tetejére, a haver figyelt. Hát olyan helyen volt, ahol azért laktak, mint tudom, egy falu mellett. Fölkapcsolódott a lámpa. Kösz, vigyázz, valaki jön! Én meg el... lefeküdtem, és a kombánynak a teteje be volt horpadva, tehát ilyen homorú volt. Tele volt vízzel. Meg abba ugrottam bele, vagy így feküdtem le. És én csuromvizes lettem. Nyár volt természetesen. Nagy nehezen leimádkoztam a villogót. Hátizsákba bele. Mentünk haza, ketten biciklivel. Erre... Mit csinál a Sajika? Erre meg mi történt? Rendőrök megállítottak minket. Úgyhogy benn volt a sárga villogó a hátizsákban. És kérdezték, mit rambózunk mi ott. Én még ilyen F-fasztrás időszak volt, amikor F-fasztrálva mentek a rendőrök. Képzeljétek, berakták az F-fasztra hátuljába a biciklinket, és hazavittek minket. Gondolták, jó van, hát ez... szegény gyerekek mennek haza, meg sem büntetnek, meg semmi, meg hazavittek minket, úgyhogy lopott. Hát lopott, jó, egy ilyen roncsom volt, sárga villogó benne volt a hátuljába. Na hát ez nem volt egyszerű, hallott, nagyon jutni. 18.048 gyerekek, hát komolyan mondom, lottoznom kell vele. Komolyan mondom, lottoznom kell vele. 18.048, jó, hát innen megyünk el mindenképpen. Ó, gyerekek. És megvan a 30.000, meg tudjuk venni a krumpliszerőgépet, megnézzük beérettel. Lehet, hogy még nem, de akkor szépen majd egy kicsit pörgetünk az időben, de esélyes, hogy beérett, mert ugye állítottunk az a növekedési sebességen gyorsra. És nagyon érdekel, hogy hogy tudjuk. Hú, és még el kell adni a földet is, gyerekek. És kellene venni egy nagyobb földet. Gyerekek, az a baj, annyi mindent, úristen! Az... Megint az van, ezt meséltem már régebben, hogy mint hogyha az agyam a gyorsvonaton lenne, és akkor próbálom ezt így elmondani nektek, hogy mit akarok csinálni, de nem tudom. És akkor ilyenkor vannak ezek a nagyon pusza gameplayek, amikor már ti se tudjátok, hogy egyáltalán mi történik, vagy mit akarok, mert folyamatosan beszélek, de lehet, hogy félbe vagyok mondatokat, meg elkezdek történeteket, mert ilyenkor így fú, ilyenkor nem is tudom, mi ezt tudnám hasonlítani. Tényleg olyan, mint hogyha így az agyam így a sugárhajtó műre rászerelnék, és így szárnyalna, és próbálnám elmondani, hogy min keresztül repül, de nem tudod olyan gyorsan az elsuhanó tájat elmesélni, mint ahogy végig szánt a varázsgép a táj fölött, érted? Valahogy így. Remélem, ezt egyáltalán lehetett érteni. Na nézzük a krumplival. Meg megnézzük, milyen földet vegyük, mert azt a földet nem akarom megmunkálni, mert szar. Na itt a közelbe kellene valami földet venni. Úristen, annyi mindent kellene csinálni, nem bírom ki. Gyerekek, azt nem mondjátok, hogy beérett a krumpli. Egy nagyon picit kellene pörgetni, mert ugye még nem teljesen. Ugye mindjárt meg lesz. Szerintem már ennyi elég is volt neki. Érdekes, itt miért nem nőtt ez meg? Meg kell volna lőni, hát egyszerre leerülted, nem? Dehogy meg. Na mindegy. Na srácok. Van egy üzénk, van egy ilyen pótkocsink rám. Képzel-e? Jó, megérett a krumpling. Nem az egész. Ez egyébként soha nem értettem ezt valami bug, hogy nem érik be az egész, amikor egyszerre van elvedve.
és így belepörgetek, mondjuk folyamatosan pörög az idő, hát akkor kéne neki bérnie. Na mindegy, íze 9 óra 19 van, meg kell venni gyerekek, meg kell venni, végre valamit, valami hasznos dolgot veszünk. Ez a KKS 26 ezer ér, hát remélem, hogy jól fog működni, krumplit és a kombány betakarítja a jelzett tervén, típusokat a kombány működés, ez megfelelő ratószerkezet kell. Jó. Hát igazából, ó, be lehet ilyen piros, csodálatos. Mondjuk ez a fosbarna, ez tök jó volt. Ez az jó kis izé, fosicina. Ez jó lesz így, sárgával. Nagyon jó. Oké, vásárlás. Tetszik. De várjál, nem kerül plusz pénzbe a izé? Nem, jó. Legalább a színváltás nem kerül plusz pénzbe. Megvettük? Igen, megvettük, mert elfogyott a pénzünk. Na nézzük, krumpli. Alapszín. Ez lehet, hogy mi legyen, mi legyen. Legyen ilyen zöld. Ezt nem tudom egyébként, hogy ez hogy működik. Mármint, hogy ez nem eszedi le a szárat. Ezt lehet, hogy nem. Milyen legyen, milyen szín? Legyen ez a... Nem, citrom sárga, nem. Legyen ez a barna, egyszer már zöld, ugye? Jó, krumpli, szerő. Nézzük, ez mekkora ez a gép. Kíváncsi vagyok. Úristen! Ez egy nagy ilyen jármű. És tök jól néz ki. Á, szép, szép. Ez szép. Föl kéne venni az aratószerkezetet. És ez hogy van vele? Hogy nyitja ki? Így nyitja ki, így hordja ki. Elvileg ugye, nem is tudom, 10.000 literes, ami jó. Tudunk mondhatni pótkocsit, ami szintén jó, hogyha akarok valamit esetleg. Másik oldalról kéne odajárni. Nem ártana mi. Jó, így nyitja ki. Nagyon adja. Ezzel pikpak ki fogjuk szedni a krumplit szerintem. De valószínűleg lehet, hogy esélyes, hogy le kell szárat szedni előtte. De várj, ezt honnan kell ezt felvenni? Mégiscsak onnan kell felvenni. Hogy ezt hova kell, ezt csatlakoztat a gyerekkel. Ez a hátuljára megy? Hallod, a keeper hülye. Lehet, hogy a hátuljára megy. Nem hiszem, hogy a hátuljára lenne. Mégis. Hogy kell ezt felvenni? Hát... Várjál, nézzük már meg ennek a... Hogy működik ez valami. Ez gyanús, hogy jönne az a rút rajt. Itt nincs semmi. Akkor biztos, hogy onnan kell felvenni, ugye? Így nem. De miért nem vette föl? Az elejére biztos nem lehet csatlakoztatni, nincs. Hogy az aljára. De ezt az aljára kell csatlakoztatni. Hát hogy az aljámba? Hogy fogom ezt az aljára csatlakoztatni, gyerekek? Most ezt komolyan mondom. Főleg itt vannak ezek a romok. Ezt figyeld meg, hogy ez az aljára fog csatlakozni. Hogy a francba? De Jézus Isten! Még jó, hogy rájöttük, mi? Azt a betyár! Az aljára! Követetek meg, de nem értem rá egy dolog, hogy ez itt működik. Menjünk belső lényekbe. Menjünk, mert 25-öt tud menni, még a gyorsabb, mint a kristálunk. Oké, 10.000 literes. Pótkocsink van. Igaz, hogy kicsi. Az a baj, vannak dolgaink, de még mindig pénzünk annyira nincsen. Egyébként azon gondolkozok, hogy el kell adni ezt a területet. Abból lehetne venni talán földet, de lehet, hogy szükségünk lenne másra is, még mindig. Bár hogyha nincs földünk, akkor szenvedünk nagyon sokáig. De lehet, hogy a területet eladjuk, kell vennünk mindenképpen valamivel, amivel le tudjuk szedni a krumpli felső részét. Hogyha ez nem teri le. Annyi minden van, amit meg kell csinálni. Hát ezekkel a retro gépekkel azért lehet szenvedni, főleg úgy, hogy összesen volt 600. pénzük ugye a legelején. 600 eurónk, hát ez így... Jó, mert nem olyan széles az a gép, amikor úgy szépen el lehet vele lavírozni.
Kéne menni itt az oldalsó úton, nem kellene átmennem a... Itt gondoltam. Ja, hát a traktor az megint. Ne várjátok, gyerekek. Ezt most nézzünk át. Munkaerő felvétel, cső kiengedése. Akkor elvileg ezt... leeresztése. Bekapcsolása. Hát ez ennyit tud. De ezt nagyon tudja. De esélyes egyébként, hogy ne kellett majd szerni. Krumplinak a szárát. El kell távolítani. Egyébként most mi van? Nem mondod. Ez hogy sikerült? Gyerekek, ez nem kicsi az a gép. Akkor, amint maga főd. Na. Ez a jó. Nem kell eltávolítani. Jaj, de jó. Ennek annyira örülök. Jaj, de jó. Igen, csak nincsen beérve. Érdekes. Nem tudom, biztos. Nem, jó, nem baj, akkor. Azt a szélét lehúztuk. Jó van, gyerekek, ez jó lesz. Nem értem, hogy miért nincs beérve. Esküszöm, gyerekek. Este van, másik este, és még nincs beérve. Ne kérdezzétek, hogy miért. De iszonyat gyorsabb, mi az, hogy 15-tel? Ilyen gyorsan tudja ezt szedni, hát ez őrület. Szerintem egy kicsit ez túlzás, nem? És nincs beérve. Imádom, amikor ilyen hibák vannak egy játékban. Ja. Ja, beért. Jó, oké, nem szóltam, beérett. Jó. Jó, nem szóltam, tényleg majd kicsit túlpörgő vagyok. Ennek a gépnek, meg amúgy az egésznek kellene egy nagyobb föld. Viszont akkor nem kell vennünk... Gyerekek, nem kell vennünk olyat, amelyik ugye leszeli a szárát, tehát az összes pénzünket elkölthetnénk mi földre. De ezen a földön egy rémálom forgolódni, ugye, kerítés miatt leginkább, meg így nem tudsz normálisan ezzel közlekedni. Ennek tényleg kellene egy nagyobb föld. Akkor lenne hatásos. Figyeljetek, a krumplit, hogyha eladnám, most az a nagy alap. 25-tel megy a kombány. Lehet, hogy azt kellene csinálni, hogy teleszedni, a pótkocsit telerakni, elvinni, leadni, és akkor még eladni a földet, és akkor gyakorlatilag el tudnánk adni a krumplit, el tudjuk adni a földet, és abból tudunk venni egy földet. Akarom, hogy már mindenképpen ma ez történjen meg. Holnap ugye megint sorskártyahúzás, kiúszítunk egy nagyon szörnyű kártyát, ami... lehet, hogy mi nem akarjuk azt megtapasztalni, hogy mi lesz az. Lehet, hogy bukunk dolgokat, azért mindenképpen legyen még föld. Jó, csak nem, hogy földet bukjak, basszus, mert akkor el kell döntenem, hogy ezt... De figyeljetek, hogy jobb földet veszünk, akkor ezt fogom elbuktatni mindenképp. Igaz, hogy rajta vannak a dolgaink is, de akkor is mindenképp egy jobb föld legyen. Ez a föld, ez mondhatni, hogy a használhatatlan határát súrolja, nem? Most belegondoltak tényleg? Ez egy szörnyű. Ez a föld, ez nem, szinte nem tudsz semmit kezdeni. Ez egy borzalom.
Gépi munkás nem tudsz rajt használni, nagyon kicsi. Most kb. Egy olyan 10 000-et fogunk erről összetni, hogy látom. Ami ugye ilyen 400-zal eladva, az olyan 4 000-et fog érni, de az se rossz. De látjátok, hogy a krumpli nem rossz, ugye? Szerintem jobb, mint a szója. Figyeljetek, 10 000 lejön belőle, még 300-ból számolod, akkor is 3 000. Nem is volt elültetve az egész. A szójából nekünk lett 2 000-ünk, összesen 2 000 pénzünk. Ami az eléggé silány, nem? Ha belegondoltok, elég silány. És ugye ez már tudná gépi munkás, nem tudom, megpróbáltassuk? Nem próbáltatom meg, mert most tényleg minden pénzre szükség van. Egy kicsit az zavaró, hogy ilyen rettenetesen gyorsan fut, bár ezen a kicsi földön tűnik ám ez fel. De majd, hogyha egy nagyobb földön fogunk hektárakat megművelni, nem egy ilyen kis, nem tudom én, hány négyzetmétert, akkor azért ez nem lesz olyan rossz, hogy 15-tel fog aratni, kiszedni. És potkocsit is tud húzni, az jó. Az jó, a potkocsit is tud húzni, az azért jó, mert hogyha nagyon nagy gond van, akkor azért tudja mozgatni itt a potkocsit, amire ő ürít, ugye. Viszont most már megkonfigurálhatnánk a pótkocsit, lehet, hogy rá tudja üríteni a magasítóval. Lehet, hogy a homlokrakodóval nem működött csak, ugye? Srácok. Gondol, nagyon, annyi tényleg izé van, pörög az agyam, nagyon durván. Nem tudom, nem láttátok az izé című filmet? Én nagyon ajánlom a... Igen, mondani is kellene mi a címe, nem? A csúcshatás. Nézzétek meg a csúcshatás című filmet, baromi jó. Arról szól, hogy egy ilyen drognak a hatására a csávó az nagyon százalékát tudja használni az agyának, és ilyen tök okos lesz tőle. Hát én nem vagyok így természetesen. Én ugyanúgy annyi százalékát használom, mint amennyi szoktam, csak rettenetesen rendszerezetlenül. Mi van már? Ki volt kapcsolva, vagy mi? Most nem is kapcsoltam, vagy ki kapcsolta. Hát a nyereltem, végig rohantunk ott azon a soron. Na gyerekek. Ezen a pici földön itt forgolódni, hát ez egy katasztrófa egyébként. Tényleg. Fordulóköre hatalmas, viszonylag. Emiatt ugye tök nagy költ kell leírnod. Gyerekeket, ez kínszenvedés ezt learatni ezzel. De tényleg kellene valami... Az lenne jó egyébként egy hosszú föld. És a végén ne legyen semmi. Nagyon át kellene néznünk, hogy melyik földet vegyük meg. Ahol tudunk gépi munkásra dolgoztatni normálisan, meg igazából tényleg egy nagy föld legyen. Talán már lekapja, már lehet, hogy itt a vég, itt nem, ahogy ráfordulok. Meg egy kicsit olyan fura, mert ugye pont alattunk van, az a számolni kell. Alattunk van a... Jajajaj, megtörlöttünk már jelen. Még nem szóltatok, gyerekek. Hol a krisztálunk? Hol a krisztálunk, hol a potkocsink? Ja, a magasítót meg kellene próbálni, várjál már? Ugye akkor beleférne egybe az egész. Úgy. Ugye megnézzük el. Setpelt alatt. Remélem, hogy működni fog. Ugye beleférne az egész is el tudnánk vinni. Bár lehet, hogy az MTZ-vel nem kellene elvinni, ugye? Az ezelőtt is nyögött az 5000 alatt is. Úgyhogy lehet, hogy a izével fogjuk. A krisztállal igaz, hogy az lassabb. Egyébként kezd kiépülni a gazdaságunk, kezd körvonalazódni. Leginkább azért volt nagyon lassú az elején, ugye, mert az elején egész eddig, mert nagyon-nagyon kevés pénzből kezdtük. És azért ez egy elég nagy kihívás volt itt összeszedni magunkat. Várj, megnézem, hogy mennyire nyújtja ki, hogy nem lesz ebből gond.
Hogy elfér-e alatta, arra gondoltam, de szerintem bőven elfér. De erre kíváncsi vagyok, hogy ezt telerakja bazze, akkor az rohadt nehéz lesz szám. Az 11,5 tonna. Nem mondod. És mondjátok meg, ez a pótkocsi, ez valami borzalom, hallod? Ez a pótkocsi, ez valami borzalom. Hogy egyszerűen ez miért nem működik normálisan? Komolyan. És ez a mor, ez már szerintem évek óta megvan. Senkinek nem tud fel, hogy ez nem működik normálisan. Megpróbálom közelebb állni, hogy nem-e az, hogy nem tudom. Nem kell beszállni hozzá, nem kell nyomni semmit. Most Ctrl-I-t nyomnék, esélyes, hogy kiszórnám földre, úgyhogy nem nyomok. Úgyhogy hozhatom megint azt a szart, és vehetem le, és figyeljétek meg, hogyha leveszem, abban a pillanatban rá fog üríteni. Ez különben ezt a pótkocsit, ezt, ha lesz pénzem, abban a pillanatban ugyanom el, öcsém, hogy a lába nem éri a földet. Kíváncsi vagyok, hogyha ezt lekonfigurálom róla. Abban a pillanatban, látod? Szörnyű, nem? Szörnyű. Komolyan mondom, szörnyű. Nagyon nem vagyok boldog ettől az egésztől. Nagyon nem vagyok boldog ettől az egésztől, hogy ez így működik, hogy emiatt szív az ember. Hogy gyakorlatilag bagos, néha azért szív az ember, mert bagos. Tehát jó van, nem annyira nagy probléma. Kibírjuk. Gyorsan ezt leszedem még. És egyébként azon gondolkozok, hogy lehet utána akasztom a kombájnak, és akkor le tudom vinni az összeset, és nem kell hatot fordulni. És egy esélyes, hogy meg fogjuk csinálni azt, mert ebben a részben ugye, amit beszéltünk, földet kell menni! Muszáj! Földet kell menni! Külső nézetben egész jól vezethető ez a cucc. Felsővel egy kicsit olyan furcsa. Ja, hát több mint, nem tudom, olyan, ugye 5000 van a pótkocsin, meg még lesz ezen egy olyan 6000. Csak jó. Nézzük meg, hol veszik legjobban. Megállítom. Krumpli. Úristen, 243 mallod. De figyelj, ennyire hogy a francba ment le? 243, 300 valamennyi volt, de mindegy, 243. Akkor is több mint 6000-et kapunk érte, ugye? Várjál, majd mindjárt kiszámoljuk. Csak közben fogjak rá, megnézzük egyáltalán tényleg tudja elvontatni. Akkor a kombájn el tudnánk vinni, nem kell kettőt vagy hármat fordulni, mert ugye hármat kellene. Ott ez teljesen jó. Na, ugye 1000 literért adnak 240, hát ez rettenetesen kevés lesz most. Hát akkor ez lesz 2000... 500 körül. Ó, gyerekek, komolyan mondom, ezelőtt 300 valamennyi volt, 400 körül, azért akkor jobban megérte. Jó, nem volt elültetve az egész, ugye arra is gondolkodjunk. Hát jó, muszáj. Muszáj valamit csinálni, eladjuk ezt az egészet, és akkor eladjuk a földet, és megnézzük akkor, hogy mit tudunk venni. Egy földet kellene venni, egy olyan földet, amelyiknek amelyik eléggé egyenes, jól megmunkálható, és ráadásul... Igen, jól megmunkálható. Ja, meg egy nagy pótkocsit is kell elbutolgatnunk, ezzel nem fogok szenvedni, főleg, hogy a krumpli nagyon nagy hozamú lesz. Egy nagyobb földön, nem fogok itt 5000 liter ével, vagyis 5000 kilójával itt lefel rohangálni. Mindenképp egy nagy, lehet, hogy valami, mint tudom, kamoszt, vagy valamit nézzünk, hogy mennyibe kerülnek. Aztán azt fogjuk csinálni, hogy egy nyergessel hordjuk. Befektetünk arra, igaz, egy nagy traktor, meg egy, mondjuk egy nagy traktor dolly, meg egy
kamasz pult, az is, az se lenne rossz, nem? Csak az a baj, az lassú, egy kamasz, az meg gyors lenne. Érted, vannak itt előnyök, hátrányok, ezeket minden szemelet kell tartani. De most egyelőre mindenképpen megvan ahhoz mindenünk, hogy ugye krumplit tudjunk termeszteni, csak nincs földünk, egy nagyon nagy föld kellene. Az az egy hátrány, ez az egy hátrányom van. Viszont, hogy belegondoltuk, egész jól kijöttünk. Arról a földről letermeltünk egy kombájnárát, ugye? Ezt 30 ezeret letermeltünk, körülbelül. És hogy ez egész jó volt. Na, muszáj eladnom két tiszti, jó van. Egyszer kapunk. ...1200-at. Hát igen, olyan 2500-ban gondoltam, körülbelül annyi is lesz. És mindjárt ráengedem még ezt. Még egyszer eladjuk, meg a maradékot megint eladjuk belőle. Bár azt lehet, hogy ezt meg is hagyjuk, mert nem fog sok maradni benne, ez még nem ér semmi. Mondjuk 1000 ér, 200-at fogunk kapni érte, ami benne van. Jó van, az utról adjon meg. Akkor lesz nekünk most egy olyan 3000 pénzünk, meg eladjuk a földet, és akkor abból kell nekünk gazdálkodni. Egy 20000-ből valamit kellene venni, egy földet, amelyiket tudjuk használni. Lehet, hogy a mellettük lévő föld lesz egyébként. Ezből meg is lehet kellene csinálni, azt hiszem nem áll meg az időre, nem halt. Akkor itt vannak a földek, és akkor itt van nekünk ugye a felső. És akkor eladás. 17.100. Jó, eladtuk. És akkor van 20.200-ok, ugye? Ezt kapcsoljuk le. Gondolkodjunk, gyerekek. 20.200 földek. Egyes föld. 22.000, 3-as föld 19.800. 3-as föld. Majdátok, menjünk haza, átnézem én azt a földet, hogy mik vannak mellette, mi nincs mellette. Várjál, ez pont jó. Ez te, figyeld, nézd meg, teljesen sima, egy darab büdös fa nincsen a közelébe, gépi munkással szépen megmunkálható, ugye? Még ráadásul, meg itt van ez mellett. Összeszántani azért nem fogjuk tudni, mert itt az út között, de nem is nagyon akarom, ugye akkor ez lenne a tieszlep. Ezen a földön tudnék gépi munkással krumplit termeszteni, közben tudnék más csinálni. Értitek? A következő az meg az lenne, hogy esetleg megvennénk ezt a földet, a mellette lévőt, és akkor ezen is tudnánk dolgozni. Itt igazából itt sincs fa. Előtte, meg mögötte. Na, ott a sarkon van, de azt lehet, hogy ki tudnánk csapni. Jó, de ne is abban gondolkozunk, hármas föld, gyerekek. Itt van. Ezt meg kell vennünk. Meg kell vennünk, ez van. Jaj, de egyébként olyan lassan haladunk, meg nem tudom én is, hanem. Tudom én is, de... Hármas föld. Jó. Semmiképp nem akarok már fát termelni, mert heróton van tőle. Egyébként, ha megfigyeletek, ennek a földnek csak ezt a kis részét izéljük el. Ezt a kis részét termeltük. A hármas az szerintem annak... Írja a szektárba? Nem. Nem volt olyan, hogy ez írta a szektárba? Ez 14.000 egyébként a miénk, azt le tudnánk annyira adni. De nem vagyok el, semmiképp. Én azt mondom, hogy utána az egyest esetleg, mondjuk egy ilyen 11-es 70.000 ér, oda nézzél. Én az adnál. Ugye a 4-es, ez is tök jó, mert hosszú. Mondjuk itt érdemes tovább terjeszkedni. 21-es, 22-es, mondjuk ez elég elcseszett forma világ. Én a 3-as, gyerekek. Miénk a 3-as föld. Hiszem, hogy... Mi van ezen? Ezen fű van, ugye? Ezen fű van.
ero in tipo shock. Ilyenkor ez most mi? Ez ár? Ez minek minősül? Mert én nem látom, hogy ez fű lenne. Ez hármas. Ez elvileg minek írja ezt? Nem burgonyának, ugyanaz, mint az egyesen. Semmi. Na mindegy, ezt akkor lekultiváljuk. Szántás ugye nem kell. Szerintem kultivátort simán viszik. Megpróbáljuk, hogy a kultivátor gépi segítővel tudja dolgozni. Kíváncsi vagyok rá egyébként. És akkor nagyon jó. Igaz, 341 pénzünk van, szóval annyira nem kéne elszórni a pénzt. Lehet, hogy nem gépi segítővel fogjuk csinálni. Addig mondjuk nagyon sok mindent nem tudok csinálni. Mondjuk ezt be tudnám ültetni megint. Mondjuk ezt is kultiválni kellene, ugye? Ezt nem szívesen ültetem be, mert annyira retteltesen rossz megmunkálni. De hát valamit kell vele kezdenem. Tele van tuskóval. Nézzük, hogy ez mit ír rá. És ameddig tart egyébként? Ezt se tudom ám. Pontosan meddig tart. Nyomtam egy gépi munkást. Ez miért ennyi? Jó. Jó. Ez mennyit viszel pénzt? Hát nem olyan túl durván viszi. Ennyit azért lehet, hogy megér majd. Jó van, gyerekek. Ez nem olyan kicsi. Ó, itt azért már lesz lóvé szerintem. Szépen ráfordulok. Farming 19-ben már jól működnek a munkások. Azért is megmondom őszintén, hogy 19-et jobban szeretem. Ennyibe, hogy a... Tényleg a melósok azok tök jól működnek. Jó, most látszok. Szerintem elbúcsúzunk, úgyis már elértük azt az időintervallumot, amit akartunk. Figyelj, ez nem olyan kicsi ez a földön. Figyelj, most megfigyeled. Ahhoz képest, az ott elfér a felső sarkába. Hát ez legalább... Szerintem ott tényleg a felső sarkába elfér az. Ez legalább háromszor vagy négyszer nagyobb. Háromszor vagy négyszer nagyobb. Jó lesz ez, jó. Kikapcsoljuk a melóst. Felkultiváljuk, elültetjük krumplival, megcsinálunk mindent szépen, és akkor itt termelünk pénzt. Csak az a baj, hogy ugye a krumplinek az árat valószínűleg le fogjuk nyomni így. Igen, nem, a krumpli nem lehet a répáival lemélyembe. Lehet, hogy különben. Ilyen nagyobb területeken lehet, hogy lassan majd kellene más termelnünk, például a babot. Vagy pedig írjátok meg, milyen nagyhozamú termények vannak még. Lehet, hogy csináljuk azt, hogy nyomunk egy-két földön krumplit még egyszer. Azon azért elég sok ki le fog jönni most, ugye mennyit kerestünk, ezen 3000-et a picin. Akkor az legalább lesz négyszer annyi. Akkor az 12000, meg a pici 3000, 15000. Simán meg lesz krumpliból is, de vagy több. Költségünk nagyon nincs. Aha, van ott még fánk, azt esetleg el tudjuk addig hozni az MTZ-vel. Itt tudjuk menni a kombány. Vetőgépünk van. Már mondjuk ha 20 ezerünk van, akkor már azt sem tudnánk még egy földet venni, és akkor egyelőre maximum nyomnánk a krumplizást. És akkor ahhoz nem kell kombány, hanem inkább akkor a földeket vennénk. Ugye a mellette lévő földet, és akkor egy ilyen szép betésforgóban már tudnánk dolgozni. Ezek a fák egyébként nagyon nem tetszenek itt. De ezeket szerintem ugye ez a földhöz tartozik, az a jó dolog, mert ki lehet vágni, és akkor gyakorlatilag ennek sincs semmi út, bár itt lehet, hogy van út be neki dolog. Itt ezek a fák, mert ez már nem tartozik a földhöz, az a bajám, arra nagyon kell figyelni, hogy itt a földek között azért se lehet szerintem összeszlántani, mert megfigyeled, ez eddig tart ez a föld, meg eddig tart, és a köztelévő út azt nem tudod összeszlántani, mert az nem egyik földhöz se tartozik. Érted? Van a földek között egy rés, látod itt is látni. Tehát nem fogod tudni összeszlántani. Ugyanúgy, mint mondjuk
hogy most mutassi. Ezt nem tudod összeszántani ezzel, itt nagyobb a rés, de akkor is, ha van rés, akkor nem tudod összeszántani. Úgyhogy ezzel lehet, hogy problémáink lesznek. Jó. Az összeszántás ez nem fog működni. Nem tudunk egy baszott nagy... Baromi nagy területet csinálni háromból. De nem is baj, hát ez is elég nagy. Itt ez még, talán még nagyobb. Bár nem sokkal, mivel ugye az előző is. Majdnem ugyanannyibe került, mint ez. Csak más alakja van. Jó, ezt a három területet kéne birtokolni, akkor ezt a területet, ami a kettes, ugye a kettes területet, ami van a bodega, azt átalakítanánk TS-teleppé, saját TS-teleppé, és akkor itt terjeszkednénk tovább mondjuk. Itt a mellettünk lévő terület is ugye lehetne. Az a baj, olyan területek kellene, hogy ne legyenek fák meg ilyen hülyeségek a környéken, mert akkor bele fog zavaradni a gépi munkás, mi meg még jobban. Ott szemben is vannak nagyon szép területek, hatalmas terület is van ott, jó, ott azért már vannak, figyeld. Ezt gyorsan még ránézek, figyelj, oda nézzél. Itt láttam a 9-es, meg a 8-as, meg a 9-es, meg a 8-as, ez már nem kis pálya. A 9-es, hát az 263 ezer bekerül. De ezt nézz, öcsém, a 41-es, jó, 800 ezerért. Ja, lehet, hogy azt kell csinálni, hogy nem aprózzuk el a pici területeket. Ugye vettünk volna itt is el egyébként, mert itt van ilyen 10 000-es terület, de hát az a mi a szart csináljak. Ugye esetleg olyan érdemes csinálni, hogy ezt nem megmunkálni, hanem ilyen méhészetet, ilyeneket letelepíteni. Szerintem a pici területekre inkább akkor majd a nagyokra kellene rámenni. Úgyhogy akkor a következő az mindenképp az 1-es terület lesz, és akkor megvan ez a 3, akkor gyűjtünk majd itt a szemben lévőre, mondjuk a 11-esre. Ugye az 11-es, várja, a 11-es az pont nem jó, azt hiszem. De az jó. Mert ugye ez nem kell nekünk egyelőre, oda esetleg állatok. A 11-es a mellette lévő, az viszont nem csúnya. Megállítottam egy pillanatra. A 11-es az itt szemben van, és tök jó, és egy hatalmas nagy terület oda nézzé. Ez. Azért ez adná, nem? Azért az annál. Meg hát itt mellette a 10-es. Oda nézzé. Szinte teljesen egyenes, itt van egy kis pás rész belelógva. De ott is megnézhetjük. Igen, de itt ki tudod csapni a fás részt, látod? Meg végig tudod szántani. Mert itt ugye a területben van a fás rész. Úgyhogy ezt a kettőt még esélyes, hogy itt nem tudom mekkora van közte. Ez lehet, hogy összeszántató, lehet, hogy ez teljesen összeér. De mindenképpen ki tudok pucolni a fás részt, és akkor nagyobb lesz. Meg akkor nem zavaró ugye a gépeknek sem, hogy bele akarnak, vagy bármi. Ezt ki kell pucolni, meg egyenes is. Ezt ki... itt ezeket nem tudom, ezeket ki lehet, de ezeket valószínűleg nem. Nem baj igazából, hogyha nem akarod, akkor nem zavarja a gépet. Hát, de itt azért van, oldani, ez hatalmas. Na, itt azért már lehet termelni. És azért nem olyan horribilisan nagy összeg, 70 ezer annyi, már simán termeltünk mi. Csak ugye el kellett költenünk gépekre meg minden, az a baj itt a végében is. Itt azért lehet, hogy vasznak bajok, mert hogyha ez nem ér eddig a terület, mert most meg lehet nézni, hol állok. Aha, itt látod ezek a fák, ezek ilyen szopóák, mert itt neki megy a gép. Főleg nagyobb gép. Esetleg akkor nem tudom, keresztbe kell szántatni, csak keresztbe se tudod. Műveltetni, mert itt meg a kerítés van, úgyhogy vannak ilyen problémák. Esetleg ilyenkor azt kell csinálni, hogy igaz, hogy buksz a területből, de lehengereled az egyik szélét, és akkor lesz fordulóköre a gépnek. Mert más nem tudsz nagyon csinálni. De ugye meg lehet oldani. De lehet, hogy hatékonyabb, hogyha nem mindig a gépet szered elő, mert belekeveredett, mint a kombinéba a Jancsi bácsi, hanem hagysz neki egy sávot, lehengereled, és akkor nem lesz vele gond. Nem tudja csinálni a dolgát, nem vesztesz időt vele. Hát ezeket igen, ezeket mind meg kell nagyon fontolni. Még nagyon nem vagyunk sehol, de viszont most már azért, ha belegondoltok, van egy olyan gépparkunk, egyébként ebben már nem tudsz kiszállni ebbe a traktorba, mert pont ott van egy ilyen valami. Van egy olyan gépparkunk, amivel ugye mindent meg tudunk csinálni. Ha lenne egy kombájnunk, akkor mindent tudsz vetni. Lenne egy kombányunk, tudsz vetni bármit, tudsz adatni bármit, jó ízét nem, napraforgót nem, meg kukoricát, de gyakorlatilag akkor már tudnál nyomni rendesen. Figyelj, kombányba kerülne, meg egy vágóasztalba, igaz, hogy lassan menne, de mehetne. Tehát akkor egy olyan
20 ezerből ki lehetne jönni, meg egy, ugye kellene egy jobb pótkocsi, az egy szar pótkocsi, sajnos fel kellett, hogy jöjjünk. De egyébként van két traktorunk, van mindenünk, van vetőgépünk, minden van, minden van. Van minden. Nagyobbat kell venni csak. Az a lényeg, hogy most már azért alakulunk. Jó, hogy van még egy földünk, ennek örülök, amit meg tudunk munkálni. Az erdészete egy tököm ki volt már. Nem nagyon szeretem csinálni, de muszáj volt. Ugye, oké, hogy jön belőle pénz, gondoljátok, hogy jó, az erdészetből jön pénz, csit meg minden, de hát szopjál vele, érted? Rettenetesen szívás. Három részen keresztül szedtük a fát. Azt a kiszedtünk be a 30 ezeret. Most ha belegondolsz, három részig pörgetem az időt, igaz, jóval unalmasabb, de kijön volna babból is, vagy krumpliból. Szóval, jó, akkor innen folytatjuk tovább. Következő részben sorskártya mindenképp. Kicsit elhúzódott ez a rész. Bocsánat, érte? Kicsit túlpörögtünk ma egyébként. Remélem nem volt nagy gond. Köszönöm szépen a figyelmet. Jók legyetek. Csumi csörtésztal!